Zagrosz civilizáció. Palegra település. Krisztus előtt 18 000-től 8 000-ig lakott. Palegra egy őskori lelőhely Irak északkeleti részén, a Zagrosz hegység oldalában, amely a felső paleolitikum és a mezolitikum időszakában volt lakott. A település Mezopotámia őskor egyik jelentős lelőhelye, hasonlóan Zarzihoz és Karim Sahírhoz. Főbb jellemzők. Időszak. Palegra lakott volt a felső paleolitikum és mezolitikumban, vagyis körülbelül Krisztus előtt 18 000-8 000 között. Életmód. Lakói vadászó-gyűjtögető életmódot folytattak. Fő zsákmányállataik voltak a juh, sertés, gazella, szarvas, ló, valamint csigákat is fogyasztottak. Kőeszközök. A lelőhelyen jelentős mennyiségű mikrolit, apró kőeszköz került elő, amelyek a vadászat és a növénygyűjtés eszközei voltak. Átmenet az élelemtermelés felé. A 10.-8. évezredben, a mezolitikum végén Palegra lakói már elkezdték kiválasztani és rendszeresen hasznosítani a legfontosabb állat- és növényfajokat. Ezzel megtették az első lépéseket a háziasítás és az élelemtermelő életmód felé. Kapcsolatok. A lelőhely lakói kapcsolatban álltak az Örmény-hegyvidékkel, obszidiánimport, és a Perzsa-öböl partvidékével, kagylók, amik a korai közösségek távolsági kapcsolataira utal. Jelentőség. Palegra a Zagrosz hegység nyugati előhegyének egyik kulcsfontosságú mezolitikus lelőhelye, amely betekintést ad a vadászó-gyűjtögető közösségek életébe, valamint az élelemtermelés és a háziasítás kezdeti lépéseibe Mezopotámiában. Ez fontos. Kérlek, jegyezzétek meg az elhelyezkedést. Még a jövőben fontos viszonyítási alap lesz. Elhelyezkedés. 1600 méter magasan van. Közvetlenül a hegyoldalban. A hegyen 3 barlang van. A település fő irányai is erre épültek rá. Egyértelmű, hogy nagyon fontos a barlangok viszonya a településnek. Én úgy gondolom, hogy egyértelmű a menekülési pontok a barlangok felé, és a fő útvonalak ezért irányulnak a barlangokra. A barlangok én szerintem védelmi funkciója miatt épült a település ide. A város jelentősen kisebb, mint Karim Sahír. Palegra a 3 város közül a középső, mind időben, mind méretben, mind tengerszint magasságban. Alatta a mélyben van a hegy lankáin Karim Sahír, mint a legfiatalabb város. Látszik, hogy a lakosság Palegra városából levándorolt egy alacsonyabb részre, és ott egy jóval nagyobb várost épített, Karim Sahírt. Karim Sahírnál már nincsenek barlangok, ott már nem érezték szükségét. Visszatérve Palegrára, rendkívül védett helyen van. A hegy lankái majdnem félkörben körülöleli a települést. Magasan helyezkedik el, ezért hűvös, és csak kis terület, ami megművelhető. Ott is inkább bokrok vannak. Nem csoda, ha állattenyésztő, vadászó-gyűjtögető a lakossága. A lelőhely hozzájárul annak megértéséhez, hogyan alakult át a vadászó-gyűjtögető csoportok fokozatosan földművelő, állattartó közösségekké. Mint a legősibb város, Zarzi, olyan zord körülmények között van, hogy mezőgazdasági tevékenységek nem elképzelhetőek. Tehát a Zagrosz társadalom a Zagrosz hegyen lefelé terjeszkedik, úgy fejlődik, és így jelenik meg a mezőgazdaság. Szerintem a körülményekhez mérten változik az életmódjuk. Elmélet.
Palegra a 3 városból a középső. Élénk kereskedelmet folytat a környéken lévő csoportokkal. Zarzsi város kiterjesztésének is tekinthetjük Palegra városát. Itt már megjelent a növények tárolása, raktározása fajták szerint. Az állatoknak épületeket építettek, háziasították és tenyésztették az állatokat. A családok szakosodtak, és ez alapján tudatosan építették meg a települést. Eszközkészítők többletet termeltek, és ezzel kereskedtek. A hiányzó alapanyagokat beszerezték kereskedés útján. Szervezettek voltak, és mégse volt a településnek elitjei, vagy uralkodó osztálya. Egyszerűen mindenki, amihez értett, azt tette, és közben segítette a másikat is. Ezért is indult rendkívüli fejlődésnek az agroszi civilizáció. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!